Asus is van, az is 10 watt, hát ez még úgy ahogy elmegy QRP-nek, illetve van még itt egy X1 Pro kis kínai rádió, amiből olyan 3,5 wattot lehet kipasszírozni jó esetben. Na, jó van István, örültem a hangodnak, köszönöm szépen a kusót, nem tartom itt a sávot. Látom, hogy EQS alapot tud fogadni, hogy az automatikusan a QSO-t végén el fog venni a részedbe, azt meg fogod kapni, illetve tudok küldeni QS alapot is, hogyha akarod. István, köszönöm szépen a kusót, örültem a beszélgetésnek, további kellemes rádiózás, jó időt és jó QRP-zést. Jó hétvégét, és remélem, hogy halljuk egymást még máskor is itt a frekvencián. Y5-ös mellúgója fel, portábilitás QRP-től elkuszod a fotalajta, 7-es mellúgója. Minden jót István, köszönöm szépen a beszélgetést, szia! Oké, rendben János, köszi szépen, nagyon kiválóan vettelek. Továbbra is állandóan S pluszt mutat itt a kijelzője a 817-esnek. Aztán közben eszembe jutott, hogy kapjam elő a telefonomat és videózzam le az első végülis nem az első, mert nemrég beszéltem egy barátommal Szatmár Németiben, az Y05-ös Béla Helén Gézával, de ő nagyon közel van, és nem mindig szokott így menni közöttünk, illetve elég gyengén szokott menni közöttünk az összeköttetés, de végül is összejött, meghallott, úgyhogy ilyen S8-as riportot adott. Na, aztán éppen most videózok, és akkor... Oké, rendben, megjegyeztem, végül is akkor egyszerű megjegyezni. Jó, freemail-es vagy, én gmail-es vagyok, gmailos, semmi probléma, de ha esetleg elfelejteném, míg hazaérek, akkor megnézem a qrz.com-on. Oké, rendben, köszi szépen még egyszer, közben megállt a felvétel, nem tudom miért, lehet ez is merül lefele a telefon, aztán most újraindítottam, úgyhogy 2 részletben lesz. Na, szia, minden jót, sok 73. Helén Antal 7-es Nelly Béla, Y Olga 5-ös Nelly Ibolya portábil QRP, sok 73. Szia! Oké, rendben István, köszönöm szépen. Még egyszer minden jót, további sok sikert, jó egészséget, aztán remélem, hogy halljuk egymást. Szia! Szia!